Mi az a legális dolog, ami kicsit undorít? Volt egy kapcsolatom egy sráccal, aki 25 éves volt, amikor én még csak 17. Akkoriban azt gondoltam, hogy ez rendben van, mert ő volt az első barátom, és nagyon naív voltam. Ő viszont nagyon irányító természetű volt, de ezt később vetem csak észre. Folyamatosan ellenőrizte a telefonomat, és még arra is rávett, hogy hagyjam ott a munkámat, mert nem szerete, ha más férfiakkal dolgozom. Az is zavarta, ha sminket viseltem, és dühös lett, ha valami olyat öltöztem, amit ő túlságosan kihívónak talált. Az is kizökkentette, ha más fiúkkal beszélgetem, még ha csak barátok voltak is. Emlékszem, egyszer elmentem egy barátnőm születésnapi bulijára, és mérges lett, mert ott is voltak fiúk. Korábban el kellett jönnöm a buliból, és napokig nem szólt hozzám. Féltékeny lett akkor is, ha a családommal töltöttem időt helyette. Buntudatot keltett bennem, amiért nem minden percemet vele töltöttem. Végül rájöttem, mennyire mérgező volt ez a kapcsolat. Ez szakítottam vele. Nehéz volt, mert folyamatosan megpróbált manipulálni, hogy újra összejöjjünk. Megjelent a házunknál bejelentkezés nélkül, és még a családommal is próbált kapcsolatba lépni, hogy rávegyék, fogadjam vissza. Sokáig tartott, de végül teljesen megszakítottam vele minden kapcsolatot. Visszatekintve nem is értem, hogy gondolhatom, hogy ez egy egészséges kapcsolat volt.